Azért jó itt lenni, mert sok itt a játék, a móka, meg a kirándulások, meg hogy fürödhetünk a Balatonba. Benni bácsit le fogjuk dagonyázni, és utána pedig le akarjuk foglalni a nagy unikorn, és majd kicsit később, és utána megyünk vásárolni, jégkását veszünk, meg ilyesmi. Az a jó a Balatonban, hogy az első táborom, és én másodszorra jövök itt a Balatonon, és a barátnőmök is itt vannak, és nagyon jókat játszunk. Már kétszer ráléptem a vízisikló fejére. Megijedtem, mert így buborékolt alattam. Elsősorban tehát olyan gyerekeket hívunk ide, akiknek valamilyen református kötődése van. Érkeznek hozzánk olyan gyerekek, akik nevelőszülői hálózatban vannak, tanodákban töltik mindennapjaikat, és így létrejöhet az, hogy jobb körülmények közül származókkal egy csoportba kerülnek, megtanulnak egymással kommunikálni, szót érteni, barátságok alakulnak ki. Igyekszünk olyan programokat kialakítani, ami korcsoportok szerint is megfoghatja a gyerekeket, de szociális hátterüket tekintve is. A sötétben vagyunk, veszíteni sosem fogunk! A bárkatáborban az az elsődleges célunk, hogy a gyerekek szeretetet kapjanak és szeretve legyenek. Tehát sokszor ezt ők nem kapják meg az otthoni közegükben. Amikor érkezik hozzánk egy kislány, együtt élnek 11 vályokházban, és az iskolában folyamatosan csak és kizárólag negatív visszajelzéseket kap. A tanárok nem bírnak vele, diáktársai kiközösítik, otthon nincs egy nyugodt sarka, hogy elvonulhatna csendben, hogy tanuljon. Amikor ő megérkezik ide a bárkatáborba, akkor egyrészt elcsodálkozott azon, hogy milyen jó, hogy lehet fürdeni, a víz folyik a csapból, de ugyanakkor azon még jobban elcsodálkozott, hogy itt őszinte tekintettel mosolyogtak rá, és szeretettel vették körül. Tehát ez a gondoskodás, ez hiányzott az ő életéből addig. Én úgy gondolom, hogy ő úgy ment akkor haza, hogy egy életre szóló élményt kapott. Szeretnénk ezt még sokaknak megadni. Hivatalosan 7:30-kor ébredünk fel, gyakorlatilag ez nem így van, ugyanis nem ébresztjük a gyerekeket, hanem ők minket. Ébresztővel előtt már nagyjából az egész tábor ébren van. 8 órakor elmegyünk reggelizni, és utána pedig egy áhítattal folytatjuk, utána pedig mennek a foglalkozásokra. Hatalmas élmény, az is élmény, hogy mi mekkora élmény nyújtunk ezek a gyerekeknek, és ezt 100-szor visszakapjuk tőlük. Ebből lehet húzni, és azon ilyen tippek vannak. Kisbabák 300 csonttal születnek, de felnőtt korukra csak 206 marad. Hogyan lehetséges ez? Magyarország összességében egészségi állapot, egészségmagatartás szempontjából európai viszonylatban is, és világviszonylatban is eléggé hátul áll. Akik viszont hátrányosak, azok még Magyarországhoz képest is, tehát az országos átlaghoz képest is sokkal rosszabb helyzetben vannak. Én ezért tartom nagyon fontosnak azt, hogy ők itt kapjanak arra egy esélyt, legyen itt lehetőség arra, hogy ők is részesüljenek egészségkommunikációban. Én ezt nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy egy ilyen pozitív, elfogadó környezetben halljanak ilyesmiről. Itt Istenről foglalkozunk, és nem csak mondjuk elhülyéskedjük, vagy ilyenek, hanem itt van jelentős pillanatok, amikor oda kell figyelni. Nagyon sok embert meg tudok ismerni, és még többet tudok meg Istenről. Megköszöntem, hogy itt lehetek, meg úgy vannak olyan dolgok, amiket meg kell köszönni. Ilyen jó barátaim vannak. Na, énekünk? Szívem csendben az Úrra figyel, ki segít. Szívem csendben az Úrra figyel, ki segít. Szívem csendben az Úrra figyel. Én azt
azt vettem észre, hogy akkor figyelnek a legjobban, amikor szimplán leülök, velük szem, és elmondom, hogy én hogy éltem meg bizonyos dolgokat. 2 részre oszlik a társaság, vannak, akik református iskolákból jönnek, ők általában több mindent tudnak, képbe vannak azzal, hogy mi az, hogy áhítat. Közben meg valóban vannak olyan fiatalok, akik meg olyan környezetből jönnek, amik mindenféle ilyen szellemi világgal átítatott, különböző babonákkal átítatott környezet, és úgy gondolom, hogy nekünk nagy felelősségünk van abban, hogy letisztázzuk, hogy mi is az, ami egyébként biblikus, mi az, ami nem, mi az, ami valószínűleg csak babona, mi az, ami valóság. Hiszük azt, és ez ad motivációt az összes áhítatra, hogy az ő helyzetükön, ami egy nagyon nehéz helyzet, igazi segítséget az Úr Jézusban való hit adhat, mert kaphatnak rengeteg pénzt, de az lehet, hogy elfogy, lehet, hogy értékét veszti, de az Úr Jézusba vetett hit, az soha nem veszti értékét. Amennyiben tetszett önnek videónk, kérjük, ne felejtsen el feliratkozni csatornánkra.